Folytatjuk a Spirit Show-t, a Spirit FM 87,6-on ma délután a mikrofonnál a két műsorvezető, László Lilla. És Novák András. És itt van velünk dr. Béres. Hello! De jó, hogy hozzánk. Újra, mert te nem voltál, amikor itt volt nálunk legutóbb, és akkor is óriás tervek voltak, és basszus, túl vagyunk egy karanténon, és az Acka ontja magából a slágereket. És bejött ide gipszben. Tehát ugye ez na, óriási meglepetés volt számomra, és akkor mondja, hogy hát igen, jött a barátom, mert de a sofőr is miért? Hát az egy foci baleset. Mi történt gyorsan két mondatban? Igazából az igaz történet úgy történt, hogy félreléptem azt, hogy megtudta, és eltörtem a lábam. Eltörtem a lábam. És golfütővel bosszút áll. Nem vagyok ilyen, hanem próbáltam focizni, mert szerettem volna lefogyni, de jelzett a testem, hogy ne sportolj, maradjál, bulizzál, igyál, mulassál. Sajnos félreléptem, és alám fordult a lábam bemelegítésnél, és eltört a bokám. Ilyen béna vagyok. Jól hangzik. De azért a bulik így még mennek? Ülve. Ülő buli. Komolyan? Ülő buli. Alapozzal a nyugdíjas évekre. Nehéz, de megoldom, mert az emberekért bármit, akik ott vannak a bulikban. Ha kérsz széket, vagy viszel valami bárszéket? Most komolyan. De mint a fesztiválokon, amikor így hozom az összehajtatót, vagy a strandra a széket, és hol akkor a hűtőtáskát. De most megérkezel a bulibán, nem készülnek arra, hogy a DJ egyből egy széket. Hát szólok előre, ja, persze. Előre, ugye okay. Mindent leadunk, van egy rider, és akkor mindenben, hogy milyen CD lejátszó, játszom, mit szeretnék kérni, inni, és a többit vannak ilyen előzmények itt, és akkor szólok, hogy most már egy bárszéket, vagy egy másik széket is szeretnék kérni. Legközelebb járókeret. Reméljük, hamarosan leveszik. Innen már csak fölfele. Beszéljünk arról, mi történik itt a budapesti éjszakában, mert azért leálltunk nagyon sok időre, néztem az Instagram posztjaidat is, hogy te is szenvedtél, mindannyian megszenvedtük, hogy nem voltak bulik. Ez nem igaz, én élveztem ezt. Jó, hányszor? Én emlékszem arra a posztra, amikor mondtad, hogy gyerekek, hogy nem táncolhatunk, de azért gyertek, nem az igazi, de megvárjuk, amíg táncolhatunk. De ez nem szenvedés, hát az lelkesítés volt. Így van, ez egy step by step volt igazából. Na de volt, neked, aki buligyáros vagy, tehát ha nem táncolnak, az azért nem az a feeling, nem? Hát nyilván nem, de hát örüljünk, ami van. Igen. És most mi van? Lelkesek, mennek? 500 főig káosz, támadás van, táncolás. Tényleg örülünk, hogy lehet 500 főig tinci táncizni, bulikázni. Nem érzed a távolságtartást? Tehát visszajött minden úgy, ahogy volt előtte? Egyáltalán nem érzem. Gondolj már bele, 18-25 évesek, be voltak zárva X hónapig. Hát én 36 évesen már úgy mentem volna, hogy nagyon, de amúgy élveztem, de azért mentem volna, hiányzott ez a szocializálódás. De mondom, hát mindenki erőből megy, és hál' Istennek élvezik is a bulikat. Nagy dilemma most egyébként a fesztiválok kapcsán, hogy 500 fő alatt legyen, vagy ne legyen. Van erről határozott véleményed? Még beszélgetés előtt egy pár szót váltottunk, és azt mondtad, hogy erről azért nagyon-nagyon konkrétan megvan a saját véleményed. Megosztod? Hát nem szeretném ezt most igazából megosztani. Muszáj lesz, most már ebben a helyzetben de nyilván mind a kettőnek van előnye és hátránya, uh-huh. Hogy ha meghozzák ezt a döntést, hogy ne legyen fesztivál, és ne legyen, nem tudom, x ezer fő felett, vagy x száz fő felett, nyilván vérezni fog a szívünk, érte, mert azért egy fesztiválon zenélni, és egy fesztiválon kiadni a felgyülemlett dolgokat, az sokkal jobb meg összejönni a régi barátokkal, és te kocintani mindenkivel. De ennek biztos van egy olyan oldala is, hogy vigyázzunk egymásra, és hogy nehogy valamit itt újabb baj legyen, és inkább előzzük meg mondjuk a második hullámot, és akkor inkább most ne legyen fesztivál, és jövőre majd akkor dupla akkorát bulizzunk. Akkor most ilyen várakozó álláspont van? Vagy mit tudtok? Tehát, hogy titeket ki, vagy mikor fog értesíteni? Vagy neked is nézned kell a híreket? Ugyanannyit tudunk, mint ti. Hát most ugyan nincs ilyen benfentes. Mindenki kérdezi, tudtok valamit? Hát mindjárt felhívom a minisztert. Viktort. Jó, az legjobb. De honnan tudnánk? Ott megmondják, a közlönybe elolvassuk, és ennyit tudunk mi is. Mire számítasz? Szerintem nem fogják engedni. Na figyelj, pár nappal ezelőtt Majka kitett egy hosszú posztot, egy 10 perces monológot a telefonjára elmondott, amelyben nagyon kiakadt, hogy kettős mérce van, hogy foci meccsek mehetnek, a bulik meg a nagy bulik nem mehetnek, ugye ő ezt most ez nagyon mélyen érinti, őt nagy bulikat tart, és meg is osztottad ezt a dolgot. Tehát ez azt jelenti, hogy nagyon egyetértesz Majkával ebben a történetben. Igen, mert sajnálom azokat az előadókat, akik nem mehetnek 500 fő
alatt fellépni, akár egy Well Hello, egy Halott Pénz, ilyen headlinerek, akik tényleg zenekarok. Uh-huh. Ő nem fog elmenni. Nyilván, hogyha most azt mondják, hogy figyelj, jövő nyárig nem tudsz fellépni, akkor valószínűleg lesznek mini koncertek, meg akkor drágább lesz a jegy, vagy valami VIP koncertek lesznek, vagy tök mindegy, valami megoldás biztos, tehát Majka is ezreket mozgatna meg. Hát több tízezreket, mert háromszor belerakják a legnagyobb koncert helyszínt Budapesten, nyílt szabadtéri helyszínt, azért az 30 ezer ember, vagy 33, szóval az komoly. És azért én sajnálom őket, és igenis én ezt a gondolkodást igenis támogatom, hogy ha engedünk 22 ezer embert ide, akkor oda is, engedjünk, oda is engedjünk. Egy meccsre? Ezért osztottam meg, mert ezzel egyetértek, ezzel a gondolatmenettel. És illetve sajnálom őket, hogy igenis keressenek a ródok, a háttéremberek, a színpadi emberek is pénzt, illetve hát a legnagyobb nyertesek az emberek, hogy igenis érezzék már jól magukat, egy kicsit úgy érezzék a szabadságot, és hogy ott vagyunk, és együtt, és jól érezzük magunkat, és a kedvenc dalainkat énekeljük, és bulizunk együtt. Most, hogy egy picit kinyitott az ország, és mondjuk lehet elindultak a bulik, elindultak a kisebb bulik, mennyire vagy elhavazva, mennyire keresnek, jönnek a megrendelések, vidék, megrendelések, csináljuk a pizzákat időre. Komolyan, hál' Istennek, nagy érdeklődés van. Hálás vagyok érte, hogy kíváncsiak még rám az emberek, még nagyon gyors a fluktuáció. De ezért te teszel, rengeteget teszel ezért. Hát remélem, hogy ez így is hát látszik. Hát folyamatosan jönnek ki a slágerek, ez gondolom nem véletlen. A Csillagok állása igazából, mert ezek nem az én dalaim most, amik kijöttek, vagy kijönnek, hanem megkerestek. Én meg nyilván igent mondok, hogyha tetszik a dal, vagy olyan emberek keresnek meg, mint például a Lotfi Begi, vagy a Johnny K. Palmer, vagy a Dérheni, vagy a Király Viktor, vagy bárki, aki, nekem ez megtisztelő. Most mondjam azt, hogy nem érek rá. Miért ne érnék rá? Hát örömmel. Minél több emberhez eljutok, nekem is egy új oldalamat tudom, és én is egy új oldalmat tudom megmutatni egy másik dallal, egy másik zenei stílussal. De nyilván, hogyha nem tetszene a zene, nem érezném a lelkemhez közel állónak, akkor nem vállalnám el. Most hallottunk már egyet a Models-t. A ezzel Király Viktorral. A beszélgetés akkor előtt ez ment éppen. És amikor befejezzük, mielőtt jönnek a hírek, akkor a Kollányi Zsuzsinak a régi nyár. Az EFOT himnusz. Az EFOT himnusz, igen. Kicsit mesélsz róla, hogy milyen volt együtt dolgozni, vagy hogy amikor ő kért fel egyébként, vagy hogy született ez a dal? Lotfi Begi kért fel, mert ugye ez a Lotfi Beginek a fő, ő a fő hős ebben, és ugye mellé hívott engem. Ugye mi már régóta cicáztunk és szagolgattuk egymást. Pedig ti konkurenciának tűntök, nem? Nem, egyáltalán nem. Jobban vagytok? Akkor ezek szerint? Eléggé, igen. Sőt, egy titkot elmondok nektek, a doktor Béres mint jelenséget, ha tetszik, ha nem, ez a jelenség. Ezt a Lotfi Beginek köszönhetik sokan, vagy mindenki, mert annó egy Zoltán Erika koncerten én felléptem és rappeltem, és akkor mondta a Beggy, hogy figyelj, hát hogy nem rappelsz és nem csinálod ezt, akkor hülye vagy. Hogy ezt azonnal kezdve. Nyilván azt nem tudjátok, hogy én 20x éve én már azért így a háttérben én csinálgattam a dalokat meg álmodtam nagyokat, szóval ez nem az van, hogy most én hirtelen berobbantam két évve, és akkor ennyi, hanem itt van azért komoly háttér munka. Tehát van előéleted. Van. És ugye jött a Begivel, akkor elindítottuk ezt a történetet, mármint, hogy én elindítottam a saját karrieremet, és akkor két év alatt egy csomószor beszéltünk, hogy mit lehetne, mit nem lehetne, így úgy amúgy a Begivel, és akkor leültünk januárban, hogy valamit csináljunk, valami nyári dal, ez egyértelmű volt. Ő mondta a Régi nyarat, én mondtam az Örök nyár című dalt az Ágnes Vanillától, nagyon szeretem azt a dalt, azt még szerintem egyszer meg fogom csinálni, és valahogy meggyőzhető voltam, és valahogy sajnos vagy nem sajnos, így alakult, ugye a karantén jött meg ez az egész járvány sajnos, és ugye kiderült, hogy ez a nyár nem lesz olyan, mint a régi nyár. Szóval ezért is ennek lett olyan. Akkor így van történt. Egy kicsit utaltál rá, hogy nagyon régen kezdted, és a színpad, meg egyáltalán a megszólalás, a rappelés, meg a zene. Mi volt az a pillanat, vagy hány éves korodban volt az a pillanat, amikor úgy döntöttél, hogy ezzel, vagy valami ilyesmivel szeretnél foglalkozni? Hát ez nem volt ennyire tudatos. Akkor hogy csodottál bele? Oké, akkor kivitt be a málnásba.
Gémpeti. Így van, de előtte én mindig is éreztem, hogy én így a TV, rádió, hogy ez engem ez vonzott. Szóval vigyázzatok, mert lehet, hogy már jövő héten én csinálok verdekinterjút. Hogy engem ez nagyon érdekelt, és érdekel is mai napig. Én olyan iskolába is jártam, ahol ezt lehetett tanulni, illetve olyan OK és papírom is van, meg minden, szóval én tévébe is dolgoztam. Azért jön ilyen szívesen hozzánk. Igen. Rutinosan felvette a füles, beállította a mikrofont. Nálunk ezt úgy hívják beszívódás. De mindegy. Igen, beszivárok. Tehát kicsit nem figyelünk oda, holnap ő vezeti a műsort. Hoppá, Andrés. Pont nem jövök. Nekem nem konkurencia, azt gondolom, hát én lány vagyok, meg fiú ilyen egyszerű okoknál fogva. Lány lelkem van viszont. No, holnap üljébe, beharangozunk, Spirit Shot, Dr. Béres vezeti, semmi probléma. Gondolom van az a pénz, amiért beül ide. Várjál, azt mondta, kis pénz, kis foci. Oké. Kis pénz. Na jó, az életem így fönt-lent volt, nem volt egy tudatos egy cél, nem láttam egy pontosan, hogy mit szeretnék, mert így hullámvölgyek voltak sajnos anyagilag és családilag is, így is ezáltal lelkileg is magamban. Volt egy ilyen érdekes 10 év, ami mondjuk így kimaradt az életből, így hasznos dolgokból, és akkor jött, hál' Istennek, mondhatni egy ilyen angyal, aki fülön csípett, ez a Gém család, Gém Peti meg az apukája, és akkor hál' Istennek én éltem a lehetőséggel, meg a nyitottsággal, amit kaptam, gondolkodás, hogy másképp is lehet élni. Megtanítottak dolgozni, hogy dolgozni így is lehet, és aztán egyszer volt egy olyan lehetőség, vagyis, hogy mondta a Peti, hogy Atka úr, sajnos most nem lesz meló, és akkor egy másik nap akkor meg már hívott, hogy figyelj, itt van a kontroller, vett egy laptopot nekem, és akkor mondta, akkor tanulj meg DJ-zni, de fura volt, mert amúgy már adta magát, mert előtte is már bulikat szerveztem, már 18 éves korom óta, és úgy mindig a zene, a tánc az ott volt mellettem, és akkor mindig kellett nekem valaki, aki így lögdöső, valahogy én nem egy ilyen magánzó vagyok sajnos, és így mindig kell nekem egy plusz egy, és akkor ő volt az, és akkor segített, így ellökött erre az útra, és jött a DJ Revolution-t, felkértük, hogy segítsen engem megtanítani az alapokra, és akkor ez már 8 éve történt ez az elindítás, és hál' Istennek szerintem elég jó irányba haladok, és ezáltal vissza tudtam hozni a DJ-skedés által az én régi gyerekkori álmomat, vágyamat, ezt, hogy ez a rappelés, dalkészítés, hát meg az, hogy az embereknek adjak vagy elfelejtessem velük a hétköznapi problémákat, és egy kicsit kikapcsolnak erre a pár perce, vagy amikor készülnek hétvégén, és berakják a kocintost, akkor mulassanak egy óriásit bárhol az országban, vagy akár a világban, mert amikor például csináltam a live-okat a karantén ideje alatt, akkor nagyon sok pozitív visszajelzést kaptam, szinte csak pozitívat, és nagyon sokan néztek tényleg New Yorkból, Németországból. Nem csak a fiatalok szeretnek, tehát nehogy azt hittem, hogy 18-25. Nem csak ez, tehát nem erről van szó. Tehát, Dr. Béres, nem személy, hanem fogalom, bocs, hogy ezt mondom, de szeretnek, tehát hogy a kicsit idősebb korosztály is úgy gondol. Bocsánat, szabadban vágok, szerintem, hogy a Dr. Béres többen ismerik, mint az arcomat, meg a hangomat, hogy engem például nem tudják, hogy én vagyok. És ebben volt már ügy? Várja, volt ebből ügy? Hogy összekevertek? Vagy nem tudták, hogy te vagy? Általában a következőkkel szoktak összekeverni. Lakatos Laci, nagyon szerettem amúgy a stand-up király, nagyon szerettem a testvéremet. Akkor Emilio Caramel. Komolyan? Emilio Caramel, és még Gáspár Laci, szóval... Ezen a vonalon bárki kérnek vállalok. Autogramot, csak valójában nem tőled, hanem Karameltől. Bármikor bárkivel fotózkodok. Akár pénzért is. Viccelek. Volt, hogy másképp is szólítottak? Igen, persze, oda jöttek, hogy Lacikám, ez a videó nagyon dzsukel volt, Lacikám. Köszönöm szépen, hogy elmondom neki. Nagyon na, jó. Vannak most itt videók, amik dzsukkelek, hogy ezzel szóba léljek. Elszaladt az időnk utolsó rövid kérdés. Jövőre nézve tervek?
jövőre, igazából a héten jön egy új dal, ha már így a jövőt mondom, nézzük. Hogy ontja a slágereket. Hát hál' Istennek így alakult, ugye volt ugye a Király Viktor volt 2 hete, múlt, vagy nem tudom, 3 hete, múlt héten jött ki a Régi Nyár, hallgassátok, szeressétek. Kolányi Zsuzsi, igen, és így most van, pedig jön. És most pedig jön Johnny K. Palmer saját dala, Dérhenivel és Jomagammal, és szeretném megköszönni itt is a lehetőséget nekik, hogy ebben részt vettem, mert ez egy olyan dal, amit meghallgattam egyszer, kétszer, háromszor, és így kicsit húztam a számat, és mondtam, hogy ez egy jó dal. Ez egy jó dal, hogy amikor így ülepszik, és így érzed, hogy ez egy jó dal lesz, és azt mondtam, hogy menjen meg jó a mondani valója, hogy nem a bulizás, nem a csajozás, nem a szerelem, hanem egy kicsit komolyabb a téma, és örültem, hogy ebbe is hozzá. Jövő héten jön ki? Most pénteken. Na, akkor jövő héten behívjuk mondjuk a Dérhenit, és akkor egy kicsit meséljen róla. Igen. Jó? De várja, újra. Vagy jön jövő héten újra, imád hozzánk jönni. De figyelj, ha már ennyire lelkes vagy, ugye nyomsz nekünk valamit. Én mondtam Andrisnak, hogy tudti, hogy rá tudunk venni, hogy okay. egy gyors rap valami legyen. Béres, hát a színe sehova nem megy, anélkül nem rappel valamit a rádióban, a Spiritben. Hát figyelj, valamit. Nem kell hosszan, elég a négy-öt perc. Ja, egy öt perc. Azt, hogy is ezt szoktam mondani. Na mindegy. Hello, édes, itt a doktor Béres. A képet nem homályos, pont, hogy éle, sem lékszem, kettesbe maradtunk, és megtettünk mindent, amit akartunk. Te vagy az a lány, aki a túlparton áll. Átúszom, érted, a Balatont. Tombol a nyár, gyere ide már, egy kicsit érezd a reggetont, amit érzek, túl megy a szavakon, a falakon átmászva, most megmutatom, hogy akarom a szerelmet, maratoni love story, 20 éve kereslek. Spirit FM 87.6, szevasztok el. De jó volt, köszönjük szépen, doktor Béres. Köszönjük szépen, és doktor Béresre vegyünk tovább. Egyből megadja az árát is egyébként, megkéri az árát. Ez nem egy drága fiú, mindig mondtam. De legalább akkor most leadjuk a számát, és megígérem, hogy a következőt is leadjuk. Jó? Mi meg elköszönünk, ez volt szerda délután 4 és 6 között a Spirit Show. Bizony. A két műsorvezető László Lilla és Novák András. Vigyázzanak magukra, gyorsan elmondom a stábot. Doktor Béres is elköszönt, Lőrinc Doroti szerkesztette a mai adást, kamerán a támogatott. Helyett a Szellák Vivi szerkesztette a mai adást, Lőrinc Dorotit. De innen is üdvözöljük. Őt is üdvözöljük akkor kedden. Jánbor Laci válogatta a kiváló zenéket, és köszönjük mindenkinek, hogy itt volt velünk. Holnap Kormos Robival várunk mindenkit. Spirit Show 4 és 6 között. Zene. Szép délutánt.